Európa nem Lampedusa, hanem a mi civilizációnk. Európa nem a brüsszeli szervezet, sem egy pénznem vagy egy központi bank. Európa nem egy globalizált és határok nélküli gyarmat. Európa nem Afrika és nem iszlámföld. Európa nem az ízléstelenség és nem az álművészet földrésze. Európa az európaiak kontinense. Európa több ezer éves történelmet és 700 millió európait jelent. Európa egy identitás, az európai keresztény civilizáció. Európát a görög templomok, a római csatornahidak és színházak, a 11. századi kápolnák, a gótikus katedrálisok, a reneszánsz paloták, nagy terek, a kolostorok, a barokk templomok, a klasszikus kastélyok és a szecessziós épületek jelképezik. Európa arcát a vad partok, a fenséges hegycsúcsok és a békés folyók rajzolják meg. Európa a természet szeretete. Az emberi kéz formálta tájak, ligetek, tengertől elhódított területek, mezők és teraszos földművelés. Európa az alma, az olajbogyó, a szőlő és a komló termőhelye. Európa nem a gyors éttermek, hanem a gasztronómia hazája, ahol a vaj és az olívaolaj, a bor és a sör, a kenyér és a sajt, a kolbász és a sonka uralkodik. Európa nem az elvontság torz világa, hanem a képzőművészeté. Praxitelésztől Rodénig, Pompei freskóitól a bécsi szecesszióig. Európa a kelta fantázia és a keresztény misztérium. Az a civilizáció, mely a követ finom csipkévé varázsolja át. Európa elutasítja a felforgató eszméket. Az európai kultúra a többszólamú ének és a szimfonikus zenekar otthona. Európa nem a burkák és a csadorok világa, hanem az a civilizáció, amely megbecsüli a nőt, legyen istennő, anya vagy harcos. Európa a lovagiasság és a lovagi szerelem kultúrája. Nem kell a megfigyelés és az ellenőrzés. Európa a szabadság hazája. A görög polgárság, a római fórum, az angol nagyszabadságlevél, a középkori szabad városok és egyetemek, a 19. század függetlenségi harcai, ez mind a történelmünk. Európa egy irodalmi és mitológiai örökség. Homérosz, Vergilius, Hészoidosz, az Eddák, a Nibelungénekek és az Arthur mondakör. Vagy ott van még Shakespeare, Perrault és Grimm. Európa a találékonyság és a szellemi hódítás hona. Leonardo da Vinci és Gutenberg. A karavellák és hőlégballonok. A repülők és Ariane rakéták. Vagy a tengert átszelő hidak. Európát századokon át védték hősei. Leonidas és a 300 spártai, akik megmentették Görögországot. Scipio, aki megvédte Rómát Kartágótól. Martel Károly megállította az arabokat. Bouillon Gottfried felszabadította a szent helyeket, és megalapította a frank jeruzsálemi királyságot. Hunyadi János, a törökverő, Nándorfehérvárnál megállította az oszmánokat. Aragóniai Ferdinánd és kasztíliai Izabella felszabadította Granadát. Rettegett Iván kiűzte a mongolokat Oroszországból. Ausztriai János legyőzte a törököt a lepantói csatában. Harmadik Sobieski János Bécsnél győzte le a szultánt. Európában legendás helyek találhatóak. A Parthenon, a Szent Márk és Szent Péter tér, a Belém torony, a Santiago de Compostela zarándokhely, a Mont Saint-Michel, a londoni Tower, a Brandenburgi kapu, a Wáveli kastély, a budapesti parlament és a Kreml tornyai. Ez a mi civilizációnk története. Ma Európa lázas beteg. Bűntudatra kényszerítik, gyarmatosítják, gyengítik. Ez elfogadhatatlan, és ez ellen küzdenünk kell. Elég volt a bűnbánatból, itt az ideje, hogy észhez térjünk. Jegyezzük meg jól Dominik Wenner reménykeltő gondolatait. Hiszek az európaiak páratlan képességeiben, amelyek még alszanak. Hiszek tetterős jellemükben, találékonyságukban, és abban, hogy felébred az erejük. El fog jönni az ébredés ideje. Hogy mikor? Nem tudom. De egy biztos. Én ebben nem kételkedem.